srácok, itt vagyunk egy olyan videóban, én Buldermos vagyok, és a mai videóban nem más fogunk csinálni, mint Brookhaven-özni. Igen, Brookhaven-özni. Hát úgy nem tudtam miért csinálni, mert mindegy, hagyjuk. No, akkor spawnoljunk le. Igen, aki kérdezheti, hogy... Várj, feltettem egy olyan videót, ahol volt már egy másik akkuntom. Nem mindegy, ez másik akkuntom, hogy valaki kérdezni. Akkor hívjuk le a jó kis lakatós öreges kocsit, a Tesla mobilt. Mert jó Tesla mobilnak lenni, nem? Bocsi, várjatok, no. Ja. Majd még a csaj el akarja lopni, srácok. Még a csaj el akarja lopni, látjátok? Hogy jön utánam, hogy jön, zsákata. Bye, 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 jön utánam én. És jön utánam, bocsánat, rugítok. Jó van, hagyjuk, csá. No, de látjátok, srácok, no így kell, no így kell. Oh yeah, yeah, no. Szegény csaj nem tudja merre van. És nem tudja merre van feje, meg nem tudja merre van aggyal. Szegény csaj is rohangál, mert én lakatos vagyok, miért is ne lakatos Ferenc, amúgy nem leszek lakatos soha. Valami lakatos. Iszkad a nyelven, basszus. Oké. No hát, open, miért van itt egy open felirat? Miért is van? Oh yeah. Oh yeah. Hát köszönöm, de hát nem adok pénzt. De az enyém. Not jó. Kajak 2 perce megy a videó. Vagy 2 perce megy? Nem tudom. Figyeljétek. Milyen buki fejem van. Oh yeah. Ki nézek ki jobban, vagy pedig így? Szerintem így, mert milyen szép szárnyom van. Hát nézzétek! Kocsit nem kint hagytam, basszus. Elviszik, miattak, amit csinálok. Ó, figyeljétek, srácok, még elviszem a csajt, így egy körre. Ciao, báó. Jössz a ujjádamba, bocsánat, srácok. Nem bírok leállni a szó. Go, papara. Go, papara. Szignitek törjelitka? Jó, azt mondta go. Oké, gólozunk, gól. Gól vagy go? Please. Papa ara. Azt írom, hogy oké. Go, papa a. Nem bírom ki ma! Látjátok? Feldamoly. Micsoda? Most azt mondja damoly. Mit jelent? Jó van, gaz. Látjátok, srácok, stand. Bye, figyeljétek. És látjátok a csajt. Komolyan. Régóta teleportálok a házam. Tudjátok el. Ciao. Na jó van. Ki? Csinálom, biztos nem
Pénzt csinált. Most srácok, mutatok neked egy titkos helyet, hol van nektek a prémium. Beleugortok ide, és hát vagyunk. És ha bejöttök ide, akkor itt egy titkos hely. Nem úgynevezett partiszoba, de amúgy bárhogy nevezhetitek. Várjátok, srácok! Kadabban olyan... Valaki van itt, valaki van itt vagyunk, Akkor menjünk fel szépen. Srácok, mivel ez az első videóm, ne haragudjatok, ennyi volt a videó, 5 perces volt. Holnap vagy holnap után így lesz egy videó, ilyen hétvégén, minden hétvégén jön ki egy videó. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, én Buldermos voltam, császtok!